úgy, hogy a 33. perc végén Lackó elvégzett egy szabadrúgást, majd ismételhetett, és Jani gólt fejelt közel a 16-os vonalához. Igen, azt beszéltük itt a szabadrúgásnál, jobb blokkolt a sorfal, de pekhükre egy rendkívül jó beadás jött ezután, és Janik megelőzött mindenkit, és egy gyönyörű gólt fejjel ám, beugrik, és nézzük meg derékból, hogy meghúzta, és szóval le a kalappal előtte. 55. perc, természetesen térfélcsele után vagyunk, Abraham fejjel, ezúttal kapu mellé. Ez sem voltam csúnya. Egy ütemmel előbb ugrott fel, megnyerte a párharcot, kaput kellett volna találni. Egyébként a Honvéd pályán Kispesten hasonlóan túlugrott az emberét, ott is előbb emelkedett, és ott volt fejelt a végén, egyenlítő volt. Aztán itt volt rúgott a 83. percben, elcsúszik a debreceniek védekezése, itt Moreira vezeti a labdát középen, Abraham pedig állítgatás nélkül ellövik, káprázatosan találja el. Itt lehet látni, hogy kialakult, ha nem is 3-3, hanem 4-4, és ezt nem oldották meg eddig jól a kispestiek, és végre egyszer kivitték a szélre, jött egy nagyon szép tempópassz, és hát ez mondjuk tanítani való ez a külsővel. Magyar pályán ritkán látunk már ilyen mozdulatot, szóval azért ez technikailag tökéletesen kivitelezett lövés, és a lehető legjobbat választotta, mert ha itt átveszi, meg fölnéz, meg benéz, meg nem tudom én, mit csinál, oda a helyzet, itt pedig a legjobb ütemben, a legjobb helyen találta a labdát, szépen kijött a hosszút. Abraham tehát mindkét magyar kupa meccsen, plusz még a bajnokin is gólt szerzett a Debrecen ellen, de ez is kevés volt, hiszen Lackó egy szögletet követően, Cvitkovic szögletét követően befejelte a győzelmet és továbbítást jelentő gól. Hát maga a gól azért gyönyörű volt, itt elvesztette a vendégjátékos a párharcot, Lackó szépen ment a rövidre, de még egyszer mondom, ezt többféleképpen lehetett volna megakadályozni, egy a rövidről a kapufától kilép egy ember, és vállalja a párharcot, vagy hogy említettem esetleg a szöglet zászlóhoz közelít.